megcsinálom a tésztát, ha nem kéred. Yeah, let's go. Már maradtam valamiről? Szia, Isaac! Nem tudom, ezt kérdezd meg tőle. Ez mi volt inkább, Isaac, azt mondd el, mi volt ez a... Meggyaktuk a fejét. Na. To-do list. Azért csináljuk most így a streamet egyébként, mert így nem logok bele, és így mindent látunk. Just saying. És így látom, mennyi SP-m van. Ó, azt tetszik. Yes. Nem tudnak le-knockdownolni krén alatt. Várjunk. Nézzük a taskjainkat. Nem is ezt akartam, hanem ezt. Na. Azt mondja, mellé küldünk. Az úgy látom, hogy egy sincs. Tehát akkor most csak a Yokohama 99-ba mehetünk vissza. Jep. Két hú van. Akkor ez hú-hú.
hogy mi lesz ez. And stay down. Sublimáltak. Az kell nekem. Agyalázó, alázó. Na. Mi volt az a kígyó? Megtekerte a bimbit? Stamina eggs. Egy cicakaja? Két cicakaja? Nem tudom mi a cicakaja? Ó, a legjobb bót várja. Hát mi volt ez a halálpörgés? Rátekeredett. Ezt visszafordította az anyjába. Na vissza Yokohama 99-ba. Annyira adnám, hogy itt legyen mókus. Nem vesznek észre. Tuti nem. Nem Szugj uram, miért lökték ki? Nem vesznek észre? Ó, basszom a szálatokat. Te, ugyanolyan cukor, tokaszalonna. Erezd el? Az kell a haverod ellen. Eltört! Gyere! Már kétkezes fegyvere van, nagyon jó, gyere! Gyere te kent hajú köcsög! Piff! Tudod kinek lesz nagyon jó? Neki! Fukushima! Na gyere, Dagi! Macoda hogy beszart? Na. Ezek Daginzon nekem mer jönni? Ó, azt a átdobós 40 000-est. Na gyere! Gyere! Hogy lehet valakit így visszakézből pofárugni, de ő komolyan. Rossz volt nézni. Oké, aki megmondja, hol találok majd Love Story-t, az sikítson. Meg kéne. Aki járjon utána. Aki nem hiszi. Jó, ez az arcborúgó csöcskínz, tényleg. Tehát így... Itt is van egy étterem, de ide se lehet bemenni. Csak logikátlan. Bazd meg! Hát bementek a büdös picsába most már! Hát hanyan vagytok?
fiúk! Csak visszaadtam a haverjukat. Na ezt próbáljuk újra, Mizuki. Én letenném. Fölnézett az XP-re. Az meg 2 kibaszott perce vertem meg egy brigádot. Szél a következő hülye gyökér brigád. Nézd már! Piszkátora van! Na gyere! Gyere pöcskinsz! Belefejed! Te... Most vertem bele a haverodat a cementbe, bazd meg. Az oda is hogy tartja. Az nagyon jó a testtartás. Azaz, felfújta magát. Óvatosnak kell legyünk. Nem szabad elfelejtenünk, ő egy kemény szamuráj harcos. Hát nem is ez. Ja, megvan, mi a hiba? Megvan. Na gyere, Johnny! Ni. Júj, kifogyott a craftvárdok. Ni. Tiff! Ebben a streamben megpróbálunk nem enni. Mit kapott? Atyaég. A rugást mértem a testire. Nem jön rendbe jövő hétig sem. Na. Most a biztonságban vagyunk. Ah, just the two I've been waiting for. Excellent work, by the way. Hey, got those burner phones ready? Of course I do. Who do you think I am? I still don't fully get what's going on. Yagami-san, what are we gonna do with these? Okay, I'll break it down. First, we call Kawana on one phone. Let's say this one here. Then we use this other phone to call Reiko Kusamoto. Using them that way. Igen, elkészítettek a kamu-telefonok. But their voices will be relayed so they can talk normally. Oh, okay. And then? If public security finds out Reiko Kusamoto's talking to Kawana, they'll trace the call without actually finding it. Then we can see exactly who they send without risking being seen ourselves. I think I'm getting it. Surely you don't intend to do that here, do you? That would put a beacon on us for Kawana-san's enemies. Yeah, we'll do it somewhere remote. We need a place where nobody would raise an eyebrow at an army of public security boys. And it's gotta have a good vantage point. There's a building under construction not far from here. It's late, so no one should be around that may get involved unintentionally. Építkezési területet csajog őket. It's right near Seirio High. There's a crane by the river too. You'll know when you see it. Okay, you two stay put. I should be able to handle this alone.
You sure about that? Let me at least put out a drone, Yagami-shi, even if it isn't much. I'll use it to capture the faces of Kawana-san's pursuers. That'd be good. Szóval, menjünk a construction site-ra. Ami, jól sejtem, valahol... No fene. Ó, a Stereo High-nál van. Itt. Jó. Mit ad Isten? Menjünk. Ó, baszki, most a taxit kértem. Na, jó van. Lusták leszünk, most taxizunk. Elkezdenek a csatára. Társben és lélekben. Golfpálya, meg az kéne nekem. Nem, igen, nem annyira a randi a lényegem, csak azért akartam volna a randizást, mert az sok SP-t ad. Tudunk fejleszteni. Amúgy tutorial, ha valakit akarja tudni. Meglökték a nőnőt, Stan és Panik. Itt egy mókus amúgy. Csak véletlenül szúrtam ki. Csúlyán néznek a nénire! Bűnös parasztok! Mentek a vízbe befele. Lefüröztem mindegyiket, mint a kávét. Na, jó van, asszonyok. Szerintetek ő meg fog fulladni? Vagy Jagami nem öl embert? Nagyon segítek, kihúzlak. Halló? József? Még eltűnt, csak ő nem. Halló? Eltűnt ő is. Hát szörnyű. De most mekkora eszély volt, hogy a BTS személyesen jön velem szembe? Nem vagyok itt. A cselt láttátok, hogy elmentem mellettük így. Suhantam, oson a foson. This must be the construction site Tsukumo was talking about. This is Tsukumo. Yagami-shi, I've confirmed your position. Yeah. I think I can spot whoever comes close from here. I'm gonna call Kawana on the burner now. Understood. It's Kawana. You ready? I'm about to call Reiko Kusumoto. Once you're connected, you take it from there. It's been 5 years since I last spoke to her. Yeah. Can't imagine this won't be awkward. I know. Okay, do it. És most keresztbe fordítjuk. 5 cikktelagozzuk. És megtudjuk, hogy lehallgatnak-e. Lássuk. Ez ki? Ó, ez a fia. Ez meg Rei Kusumoto. Akinek ugye bullying áldozata volt a fia. Ő Sawa Sensei osztálytársa ez a fiú. És már 30 éves.
Yes, hello? This is Kitakata from Kurakawa Academy. What? You'll have to forgive me for this, but the position I'm in required me to reach out to you. I would never have done this otherwise. I should also note, there's a high probability this phone call is being tapped. I see. Very well, then. It's been 13 years, Kusumoto-san. So it has. Kitakata-sensei. I've read about your accomplishments. To think you'd become a vice minister. You never really know how things are going to work out. But that's not true at all, Kusumoto-san. You were always destined to move up in the world. I've got to be honest with you. A woman as virtuous and as capable as you deserves the world and then some. But how is Mitsuru-kun? I'm afraid he's still asleep. Nothing's changed. I see. I wish I had the words. What is it you wanted? If you've been watching the news, you probably already heard. I've become a prime suspect for a crime. They think I murdered Yokosawa in her apartment. I've heard. Obviously, it wasn't me who killed her, of course. Do you happen to remember Sawa-kun by any chance? The girl from your class. She was the only one of those students who ever came to visit Mitsuru. But even then, that's been at least 10 years now. I got a letter from her once. She wanted to tell me she'd become a teacher. But I never did reply. And that was the last I'd heard from her. Uh-huh. I see. So back to my question. What do you want? I hope you weren't planning to ask me for a favor. I'm afraid the answer would be no. No, it's not that. It's just... I wanted to let you know that at some point, someone may come to you to ask a few questions about me. I thought I should give you a heads up. I'll make every effort to ensure they won't cause any trouble for you, Kusumoto-san. I'm sorry about this. I'll try to handle it from my side. So in your opinion, then, do you believe anything related to you could cause me any trouble? Don't worry. I'm sure you'll be just fine. We're almost to the signal. Kill the headlights. 2 cars inbound. Looks like we were right on the money. This proves Reiko Kusumoto's phone is compromised. And if there's one organization capable of tracing a call and moving on it, it's gotta be public security on the hunt for Kawana. Public security is really coming straight to you by car? No. There's no way they can mobilize their people that quickly. My guess? It's gotta be the prefectural police that they've got in their pocket. Or it's just RK. I will say it's been great to hear your voice again. But this should be the last time you ever hear from me. I'll try my best. I understand. Goodbye. Azt jól tették. Csak meg akarunk bizonyosan, hogy lehallgatják, tehát itt még valaki van. Oké, Bence, köszönöm a kedvességedet. Oh, jönnek a törpök. Hey, look. It's a drone. It has a phone attached to it. Shoot it! Shoot it down! You sure? Just take it down! Hurry it up! Hey! What the fuck are you aiming at? I can't hit it! It's too small! Shit! Damn, dude. How the hell are we supposed to chase down a drone? And where the fuck is this Kawana guy? Who knows, man? They called us in to catch this shithead, but how the hell are we supposed to do that? It's fucked up. Do we look like spec ops? Yeah, right. But at least you gotta shoot that thing. This is my second time, actually. I took a few shots at some kids in a park. I aimed at the ground and sent those little shits running for their lives. We're done here. Pack it in. That's 6 punks and only 1 gun between you by my count. Who the fuck are you? It was you guys in charge. I'm sure Kawana would have had this whole thing solved a long time ago. Well, then again, I suppose I do have to give you credit for how fast you made it here. That was my gun, asshole!
Who's the one giving the orders? You may as well just level with me. You guys are RK's bottom rung, right? It sounds like you must know Kuwana. Well, I guess we're not gonna be leaving here empty-handed after all. Come on! We're taking this guy in, boys! Fuck him up! Fuck him up. Fall Guys. Come on. Igen, egyébként. Hello, fiúk! Nézd már, ezek ettek valamit. És bekapok már 2 kekszet. Kapta, halt. Nem, ez egy másik stúdió. Ó, bazd meg, egy kommentet olvastam. Nem, ez a Ryuga stúdiónak a játéka, aki a Yakuza játékokat is csinálta. Bocsánat, közben csak nem figyeltem, fájtam el, mindig kéne. Máté, ja. Ja. De mutatok neked csak most, Bence, egy szűk helyen is elvégezhető mozdulatot. Figyelj, mert csak egyszer mutatom meg. Figyelj! Ó, nem az fog fájni, Bence, ez. Ezek olyanok, érted? Ezek állandóan izébe vannak, mezíttelenek, érted? Biztos nem mosnak. Az persze, hogy nem. Hát, hogy fölpattant József? Nézd mekkora kőbontó kalapács! Piff! Nyugalom, nyugalom, fiúk! Pörgőrugás, az! Nézd meg, hát fel kell álljak. Igen, most már van ilyen felállásom is. Anyátokat! Majd a pörgőrugással felállunk. Daruba! Most gyakorolunk ezeken a fiúkon, mert unalmasak amúgy. Na, látok. Jó, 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 nagyon ügyes vagy. Gyere. Ez az, üssed, az. Az igen, fiam. Gyere. Töltsed csak nekem, én nekem az a párütés kibírós. Nézd meg. Igen, láthatom. Nankatsu kapusra így bunyózik. Máté! Milyen Máté? Ismersz egy Máté nevűt? Na gyere, mondd meg melyik.
Annyira jó, hogy feltöltik amúgy az EX-re, hogy csak védekezek, én unbreakable vagyok. Persze. Már 4. szinten vagyunk. Elkaptak el soha buszburnyákok, amik mint az árnyék. Gyere, kapj el! Láttad ezt az utolsó másodperceset? Dizi-buzi. Figyelj, gyere, gyakoroljunk. Gyere, díszbuzi, gyere. Rögtön megkidökkentettük. Azt a kamehame-volt, öcsém, láttad? Teszteljük a fiúk álló képességi. Gyerünk, fiúk! Várjál, váltunk style-t. Ez nem? A crane-t. Látod, tudsz ilyet ugrani? Nem fogja a staminád? Gyere! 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 Gyere, buzi! Gyere! Várjátok, erre kíváncsiak, hogy a Screamből nincs egy olyan kivégzésem, hogy felugrásból. Mert van a kikerülésem. Igen, az low health-nél van. A fenébe is. Hát akkor megtanuljuk a Crane Might-ot. Meg a Sky... nem a Skydance, az sok, a Sky Airwalk-ot. Tudunk a levegőben így mozogni. Ja, most nem küzdesz. Kérdés. Ha 255 perc a mosás, elindítsam-e, vagy nem? Elindíthatod, persze. Ja. Na most megnézzük, hogy... Anyuci! Mi ez a levegőben repülő áj? Állj fel! Állj fel, fiam! Hogy mondod? Zero chance. Ott van, de ugyanez, valaki töltődik különleges energiát. Igen. De itt muszáj is. Látjátok, elköltöttünk egy csomóra, kaptunk 8000-et azért a kis csicskákért. Na, akkor megkérdezzük még egyszer. Ki küldött? Igen. You mean Soma? Not that high up. It was one of the bosses. There's a bunch of them. What did they tell you to do once you found Kawana? They just said to catch him. Well, they also made it very clear not to kill him. Öljék meg. Like we'd pulled the trigger. We never even heard what our cut was. Just another useless grunt. Tell me, gentlemen, how would you feel if you found out you were just pawns in public security's game? We're playing what game now? I suggest you quit RK while you can. Go tell your buddies, get them out too. Otherwise, they'll keep you in the dark, use you and toss you aside. And then, you'll end up in a ditch there's no crawling out of. Igen, mert ugye ők azt hiszik, hogy a Yakuzának dolgoznak, de ugye most kiderül, hogy egy állami cégnek, és az nem Yakuza út. Ugye, mert az RK memberök azt akarják hinni, hogy ők Yakuza tagok lesznek, de nem azok. Ettől különlegesen érdekes az a játék most. És ez... You would be Reiko Kusumoto, correct? Te ki a picsa vagy? Sir, it's a little late for this. And how'd you get in here in the first place? I've expressly forbid having visitors. Calm now. I'm a coordinator with the National Police Bureau, but I'm sure you're familiar with my division of public security. Bando is my name, ma'am. Bando! Are you now? Well, I'm afraid coordinator is rather vague.
I have a more public-facing title as well, of course. But I'm trying to be discreet here, so let's not get bogged down with minor details. It's in our best interests. I'm afraid that won't help. I've already seen to that. What is this? Yes. There's a question I need answered with some urgency, Kusumoto-san. It concerns the disappearance of a certain individual. Huh. About 5 years ago, a man vanished off the streets of Kamurocho. I'm sure you'll recognize him. A former classmate of Mitsuru-kun here, Shinya Kawai. Igen. Zsarolnia. There are things you might know. I can say that with some level of certainty, as a matter of fact. Ő akarja zsarolni. Mert tudják ugye, hogy ő ölte meg. És azért akarják Kuwanát, mert ő az egyetlen, aki tudja, hogy a csaj ölte meg. Ugye, mert Kuwana azt mondta, hogy a csajt ő szúrta le. Na, lássuk vissza, hogy mi most adjunk, a 11. chapter jön. Érdekes fordulatot vett a játék. Neked ennyi volt az órád amúgy? Nem, csak most zágóvizsga. Ó. Ugye mekkora mocsok? Ugye itt bullyingról van szó, Bence, ebben a játékban, amire abból indult ki az egész játék. Ugye itt verjük meg Kuwanát. A shadow looms over Yagami and Kuwana. Japan's National Intelligence Agency, Public Security, Ugye a nemzeti fixes its gaze on Reiko Kusumoto's Ministry of Health. 5 years ago, Kuwana prompted her to take revenge on Shinya Kawai for pushing her son to the brink. Igen, ugye és Kuwana megölte, és ugye az... Can only lie dormant so long. És egyre mélyebbre megyünk baszki a titkokban. Chaos ensues. Mert ugye ez a mocsok meg úgy tudja a nőt sorokban szorítani, hogyha ugye undercover, beépülünk, hogy meg kell találni a Kuwanát, mert ugye Kuwana a holttestet soha nem adta át. Csak azt tudjuk, hogy Kawai meghalt, de a holtteste sosem került elő, mert valahol Kuwana lefagyasztva tartja. Biztos Kawai lesz. Néhány nappal később. You've done it again, Tsukumo. Can't believe you found it. I figured Mitsuru Kusumoto would be in one of the better hospitals around the health ministry. That narrowed it down to just a few locations. Then I pinpointed the exact one through sheer Visszajöttünk az irodába. And that led you to Toto University Hospital. So Mitsuru is... Yep. Rick, you just... Igen, most átugorjuk, tehát tudjuk, hogy Mitsuru ott van kómában, a Tottóban. But Kawano-san's against that, right? Didn't he say he wouldn't let her turn herself in? Yeah. That's why he's not in the loop on this. So, you're just gonna show up? You do know she's probably surrounded by public security at all times, don't you? Just means we gotta be prepared for that. Like the professional detectives we are. Prepared? How? Just leave it to us. Yagami-san, I gotta go get ready. Let's meet at Toto University Hospital. Got it. See ya. Got any old... Thanks. Abi. Yeah. Igen, tehát most arra jöttünk rá, hogy valamilyen professzionális módon kell oda menjünk, mert valószínűleg a public security az... Itt az a baj, ebben a városrészben semmilyen küldetésünk nem maradt konkrétan. Annyit tudunk, hogy itt is vannak mókusok. Ennyi a fixánk. De itt mellé küldünk, az zero. Itt játszott az előző játék, ennyit tudunk. Hülye fiadat kirúgtad végre, helyes. Oda fúrva vagyunk. Igen, ez is csak egy achievement, hogy minden kajával lenni kell. Nézd már a két öreget. Belém kötnek.
Totto Hospital. Megyünk tovább. Soha nem érünk ennek a játéknak a végére. A Totto University egyetemi kórház. Na, hogy besötétedett? Jön a hölgyemény. Jön a taxi. Hát, az bizony. Mi nem akarunk rosszat, azt mondjam, jöjjön. Gyorsan. Milyen szépen kikoszibált kocsi. What are you? Don't worry. I'll give it back to you after this. I'm sure it's bugged, and we wouldn't want anyone listening in now, would we? We'll take a few laps around the block, and then drop you back off at the hospital. Sorry, but we just need a bit of your time. Very well. Who are you people? We're just local detectives, but Kitakata-sensei is an acquaintance of ours. We know about Mitsuru-kun, and we know that 5 years ago, a man named Shinya Kawai mysteriously disappeared and died. I have no idea what you're saying. But you do. I know how this must come across right now, so I assure you, we aren't the ones posing a threat. Fine. What is it you want, then? All I want is the truth. In your own words. About Shinya Kawai, and how you carried out his murder. You're mistaken. I didn't do it. És ő meg pont azt mondja, hogy nem ő tette. Ugye Kuwana azt mondta, hogy ő maga ölte meg, a csaj. De én valahogy nem hiszem el Kuwanának, amit mond. Nem hiszem, hogy a nő képes lett volna megölni, akármennyire The other tős. day you received a call from Kitakata-sensei, didn't you? He goes by the name Kuwana now, and works as a handyman in Jincho. He made that call because we needed to confirm something. Confirm what? Whether or not you were being watched by public security. Public security, you say? As it turns out, you are. Your cell phone is bugged. It can even use GPS to trace who's on the other end of the line. That kind of trace is only possible with cooperation from the cellular providers. Unless you're public security, you could pull something like that off in secret. They want to hit you where you're vulnerable. And that's what you are now after Kuwana. Do you understand, Kusamoto-san? You must really be something special. You were never in this job for yourself. It fell into your lap as your predecessors fell like dominoes. Még azt elmondtad neki, hogy miattunk ő helyettes egészségügyi miniszter, mert az előzőt mi tartóztattattuk le. That's why you don't owe anyone anything. You're free of constraints. And Mitsuru-kun's tragedy even gained you public sympathy on top of it. Combine all that with a capable bureaucrat like you, there's no telling what you could accomplish. You're cleaning up house, tackling the revolving door problems. Things you know are the right moves, but with no regard for the consequences. I understand even the cabinet gauges your opinion, since you have so much public support. I think that's also made you some enemies. Most likely whoever's holding public security's leash. I have more than a few enemies. I'm well aware of that. And I have no doubt public security would comply with them. Igen. Mert ő ugye egy rendes nő ezek szerint, csak ugye nyilván a bürokraták és a pénzügyesek nem örülnek annak, hogyha egy ilyen valaki rendes és a népet szolgálja vége. Igen. Quite frank, Micsoda public security szembetűnő only helyzet. exists to maintain the status quo. The establishment is made up of various powers which control politics and finance. But naturally, each branch has its own agendas, goals, ideas of justice. Igen. Which leads to all sorts of issues and hindrances, which you call constraints. The more individuals who make up society, the more unavoidable that is. Are you implying it's public security's job to loosen those constraints?
There's more to it than that. The world we live in requires all kinds of value systems to coexist, even in chaos. But if you loosen the constraints too far, the fall of the state is inevitable. In that regard, public security's role is to stabilize and maintain the state, even while bound by constraints. In other words, the constraints of these powers are precisely what are protected by public security. So the fact that I am not caught up in all that does, indeed, make me something of a pesky foreign object. A pesky foreign object. I see. So to these establishment people, you're something to be excised. I guess there's bullying among adults in high places too. Yeah. Now we know why they were looking for any kind of weakness in you. And that's when they turned the spotlight on Shinya Kawai's disappearance. An event... Igen, mert ugye emlékeztek? Az volt a korábbi streamben, hogy Kawait ugye még keresték először az árkések. Nem tudták, hogy meghalt. Valahonnan megtudták, hogy meghalt. Kawai valószínűleg valamelyik csicskája besugta, akit ugye Kuwana felbérelt az elrablásra, és ugye meghalt. És ugye azután nem keresték, mert ugye azt hitték, hogyha megtalálják Kawait, akkor ugye őt felhasználhatják majd a nő ellen. De nem találták meg, vagy nem tudták megölni is őket. Szia Petra Yandere, már vártam, mikor tűnsz fel a színen. Aztán rájöttek, hogy meghalt. És akkor rá akartak jönni, hogy halt meg, és úgy jutottak el oda, hogy vagy Kuwana, vagy a miniszter ölte meg. That was triggered by Akihiro Ihara's case. You know the one, I presume. Yes. An active duty policeman exacted revenge on the bully who drove his son to suicide. Your enemies must have heard that and thought to themselves, what would Reiko Kusamoto have done to her son's bully? I'm guessing that's what prompted public security to make their move. Igen, most találnak fogásra. As the details of Ihara's case came to light, a group of thugs calling themselves RK started looking for Shinya Kawai. All to find out that he was kidnapped 5 years ago. Probably killed. Igen, mert nem tudják, hogy meghalt, de csak hogy erre volt. I never did anything out of revenge. Kezd át, kezd. Even after finding out Kawai disappeared, public security still had to verify it. But if they found out you were involved... Aranyos, hogy Petra, köszönöm. Szóval... ugye ezt nem tudják, hogy meghalt, mert ugye nincs holttest, csak eltűnt 5 éve. És azért akarják szerintem Kuwanát elfogni, mert ha őt megfogják, akkor kiszedik belőle, hogy hova rejtette a holttestet. They finally know Reiko Kusamoto's weakness. How long are you going to keep talking? As public security figured out, the bullying cases involving Toshiro Ihara and your son share a common link. That link being Sawa-sensei. She was Mitsuru-kun's classmate and Toshiro Ihara's teacher. Not only that, she was also linked to Ihara's murder victim, Mikoshiba. She was his master teacher. So, not long after the murder, RK came to Ijincho and broke into her home. That must have been when they got Kawana's name out of her. I think Sawa-sensei suspected that Kuwana was involved in Mikoshiba's murder. Then Soma steps in, with his professional interrogation skills, to beat and scare her into spilling everything. Kusamoto-san, you knew she was killed, right? Kuwana should have told you over the phone. Wait, are you not one of his colleagues? He said he wouldn't cause me any trouble, and that he would never call me again. Kuwana and I are competitors on a temporary ceasefire. We're not colleagues. Mit kérdezzünk meg, hogy van a fia, próbáljunk vele empatikusak lenni, Kawai murderéről, vagy pedig a public security-ről kérdezzük, hogy kapcsolatba lépette vele. Szerintem kezdjük a fiával, próbáljunk meg empatikusak lenni. How's your son doing now? He could wake up any minute now. Of course,
That's been true for the last 13 years. 13 éve. We transferred him to Toto University Hospital just this year, hoping they could spur his recovery. But it turns out they don't do anything much different from the previous hospital. All I can do is wait. Várni tud. Jó. Has anybody from public security contacted you? Have you been approached by any strangers? I have my suspicions. What are their names? I imagine what they wanted was to exploit your weakness to control you. Because if all they wanted was to eliminate you, some kind of accident would be easily arranged. Yes. I suppose you're right. Do you have any idea what these people are after? And do you mind sharing? What they want is control of the pension fund, which is under the Health Ministry's jurisdiction. Pension fund? An independent agency within the ministry manages the National Pension Fund. It's taxpayer funded, and it's worth 160 trillion yen. What? 160 trillion yen ér az, hogy 160 trillió. 160 trillió yen. Megbolondulsz. Ennyi pénzért? Puh, adófizetők pénzét így be akarja húzni a vállalkozást. Want to take bigger risks with that money in order to generate more profit. The profit. In other words, they want the health ministry to use taxpayer money to gamble. They believe that's the only way to rebuild Japan's faltering economy. Secure the future of this country. I mean, would it work? Of course. If the gamble actually pays off. If we lost the gamble, then we wouldn't be able to guarantee anything for the citizens of this country in their golden years. Igen, de ha bebuknák, tehát ez egy efféle befektetés az idősek gondozására, meg minden. És hogyha bebukják ezt a játékot, ezt a hazárdírozást, ahogy szokták mondani, akkor minden, amit az időseknek megtakarítana ez az állam, az így kimegy az ablakon. That's why the health ministry manages those funds conservatively, even if it means the returns are lower. Okay. I'm starting to understand now. You do? Don't leave me in the dust, Yagami-san. To be able to gamble all this taxpayer money to save the economy, they need a change of management. And here's Kusamoto-san, head of the office. And she's beyond the control of even the ministers. Her position has the power to take action, to override the way the pension fund is managed. But not only does Kusamoto-san have the power, she has the support of the people. Igen, nem csak a hatalma, if a new vice minister were to try it, they'd be stopped cold by the constraints. So that's why they wanted to find her weakness and exploit it? Exactly. And if the 160 trillion yen gamble were to fail, we could blame the whole thing on Kusamoto-san anyway. Ó, és mekkora gecik! Mert hogyha ugye Kusamoto-san hozza be ezt a játszmát, akkor ha bukik, akkor sem ők szopnak, hanem ő lesz a hibás. Aha, jó, be akarják húzni a csőbe. Okay. Wow. 160 trillion. I'm guessing they've already contacted you about it? That's an assumption. I have to ask you about Shinya Kawai. You killed him 5 years ago. With your own hands, didn't you? I understand what your feelings must be towards Kawai. But was that really the only answer? If you've spoken to Kitakata-sensei, then you must know about the video. Of how Mitsuru was treated. I do. Aside from Kawai, the other students pretended like nothing happened. They took no responsibility. Igen, ez a videó már elég ütős. And they came to visit Mitsuru at the hospital. But looking back on it now, I don't think they really wanted Mitsuru to wake up. In fact, that's what they were checking on. And what did I do? Igen, nem is azért jöttek a nő szerint meglátogatni, hogy van, meg hogy sajnálják, meg minden, hanem azért, hogy nehogy felkeljem, akkor bajba kerülnek. I bowed my head and thanked them. It was only later that Kitakata-sensei showed me the video. That's when I knew.
that those kids going unpunished was wrong. Felhúzta magát. And your solution was to pull them into the quagmire? Make them accomplices in murdering Kauai? If you already know so much, what more do you need to ask? Nem, más nem kell tudnunk. I get it now. Let me reiterate. We are not your enemy. Then please, let me go. Anything you want me to tell Kawana? I do. He needs to run. Far away. If public security has their sights on him, his capture is not a question of if, but when. He's in danger if he remains in the country. And once public security has him, they will extract everything he knows. You mean being tortured? Yes. Somewhere well beyond the public eye. No one can withstand what they do. He'd tell them everything. And as for me... They would expose your vulnerability, making you their pawn. Most likely. They'd gamble away the taxpayers' money, and I'd never purge the corruption in the health ministry. I get that. But what does it matter? What? Because in my opinion, you need to turn yourself in, Kusumoto-san. You want me to admit to manslaughter? You think I killed a real man? I say he was less than one. Shinya Kauai. He was little more than a subhuman brute. And you saw it. You saw what that brute did to my son. Igen, láttam. Én is láttam. I hated Kitakata-sensei. He was an incompetent teacher. Igen. An idiot who turned a blind eye to Mitsuru being tortured. Igen. But that changed when he suddenly showed up 8 years later. And then he showed me that video. He said, every bully in that video, they deserved to be punished. That it was the only way to get closure. You took him up on it? But you of all people should have known better. True. You're right about that. I struggled with it quite a bit. It's an unconscionable act, no matter how deep your animosity runs. But Kitakata-sensei's words hung on. I couldn't get them out of my head. I saw for myself. I went to Kamurocho, where I'd heard Kauai was working, at a girls' bar. So you know, after Mitsuru jumped that day, Kauai came to me in tears to apologize. I hadn't seen him in all that time. If he'd frozen in place when he saw me, if he'd been the slightest bit apologetic, I might have been able to stay my hand. I take it he didn't do any of that. Right. He didn't even recognize my face. And that's hardly the worst part of it, actually. When he saw me, he took me for some bawdy cougar on the prowl for young men. If you've got the cash, I'll show you a good time, he said. All those tears he'd shed years earlier were a farce. But I knew that. Deep down, I'd already known that. That was it. That was the moment I lost all doubt about killing him. And as for those other kids who bullied Mitsuru, they should thank me they didn't share his fate. But that's why I don't feel like I have any sins to atone for. Every night I pray he will wake up. What more can you ask me to endure? Kawana said something similar. But you think you can repeat all that? This time say it to her. Isn't that Sawa-san? You and Kawana can congratulate yourselves. You got vengeance on a monster. But what you're choosing not to see is that your actions have consequences for her. Again. It's vicious. I've seen this before. Justice for one at the cost of another. Someone innocent always pays the price. I won't. Igen, tehát ugyanezt látta, ugye ugyanez volt az előző Judgementben is, akárhogyan nézitek, ezt nem lehet más szemmel. Az előző játékban az mindenki az igazságra hivatkozva tette, amit tett, hogy
meggyógyítja az Alzheimert, és ennek fényében megöli a lányt, akinek semmi köze hozzá, aki csak élni akarta az életét, és ezzel igazolja az igazságát, hogy de ő a nagyobb jóért tette, és pár élet nem számít. És ez nem igazság. Ez egy hazug igazság, amiben ezek az emberek hisznek. És itt is most ugyanazt hiszi, hogy ha megöli, onnantól kezdve azzal nem okoz káoszt, azzal rendet teremt. Mindig lesz egy ártatlan áldozat annak, amit tesznek az emberek. I won't just sit here and watch as history tries to repeat itself. This phone isn't being traced by anyone. So, if you have a change of heart, just give me a call before you turn yourself in. That's all I had to say. We're back. Jó hosszú átvezető volt. Igen, mert Sawa az egyetlen ebben az egészben, akinek nem kellett volna ezt elszenvednie. Ő mindent megtett, ő meg akarta védeni Mitsurut, ő Eharának is próbált úgy, ahogy meg mindent, ő mindenkit megpróbált jó színben, és ő az egészben az ártatlan, és ő neki kellett mégis meghalnia, mert túl sokat tudott. Ez nem igazságos. És ami pont ezt fogja elkerülni, hogy megint egy ártatlan lélek csak azért halljon meg, mert valaki nem vállalja fel. Mert egyébként a nőnek az lenne a legjobb megoldása, elmondaná, és akkor nem kerülne ilyen gamble helyzetbe. Értem, hogy nincs bűntudata a bullival szemben. De hát... You're okay, Yagami-san? Yeah. I'm gonna go talk to Kawana. Need to tell him I met with Reiko Kusamoto. He's gonna be pissed, you know? He's gonna try to rip you a new one. That's true. So you might want to sit this one out. You sure? Most beszélünk Kawanával, elmondjuk neki, hogy találkoztunk vele, hogy felbasszuk. Elmondjuk neki, hogy nem játsszuk a hülye játékait. Kisasszony, itt ebben a sötét sikátorban tetszik lenni? Beugrottam? Superhero landing-e jövök. Well, look who we have here. Haven't seen your mug in a while. It's only been 2 or 3 days. Where's Kawana? How should I put this? Would you freak out if he was right behind you? You know, this kind of shit is why you get on my nerves. Couldn't we have done this by phone? I just came from seeing Reiko Kusamoto. I told her to turn herself in for murdering Kawai 5 years ago. You what? What did she have to say about that? That she had no sins to atone for. Of course not. Look, what do you think you're doing? Her part in this is done. Don't drag her back into it. This isn't yours to finish. You would just let Sawa-sensei stay collateral damage. How do you think her folks feel? They probably think you killed their daughter. And they don't know why, or if justice will be served. Do they have to suffer like that? All without even knowing the truth? Would Sawa-sensei want that? You talk about justice, but she keeps getting left out. You aren't even trying when it comes to her. Say whatever you want, but if you cause Kusumoto-san any more pain, I will never forgive you. Oh, exactly I didn't tell you I was going to meet her. Listen, Yagami. She hides it well, but she's never gotten over the fact Mitsuru tried to jump to his death. And she's not sure how to feel about killing Kawai. Unlike me. If she was anything like you, I would have pushed her harder to confess. There's no evidence that she killed Kawai. He simply vanished from Kamurocho, and the police didn't even know about it. Besides, there's no case without a corpse. Point being, she'll never be charged.
Even if she did turn herself in, the police wouldn't know what to do with her. Don't think for a second that you're getting a pass here. You've killed, what, 7 people now? Do you even hesitate anymore? You got proof? Running around making baseless accusations. You sure you were a real fucking lawyer? My colleagues in Kamraja are getting ready to appeal Ahara's case. Your actions are going to be put under a microscope. I wouldn't even call that bad news. I want the world to know their bullies are getting what they're due. And by then, I'll probably be going by a different name, maybe even a different look. You're just gonna keep doing this? Did Sawa-sensei sacrifice mean nothing to you? Is that the only thing keeping you around? Truth be told, I don't think exposing everything is even in Sawa's best interest. What? Sawa-kun herself felt guilty. I just sent you the proof. Mit küldött nekem? És mi mondja, hogy An audio file? After Ahara-san lost in court, she called me. I recorded our conversation. Toshiro-kun came running to the roof. His face was pretty swollen. And a few minutes later, a student named Mikoshiba came up looking for him. I'll never forget the fear I saw in Toshiro-kun's face. He told me about everything. The teasing, the beatings, the theft. How nobody was on his side. And yet, I had to deny all this in front of an entire courtroom. They said there was no hope. That I was the only witness with no proof whatsoever. Believe me, I never wanted to do that. Sawa-kun's testimony in court was false, and she was racked with guilt over it. And your first thought was to record it? When she was at her most vulnerable? Yes. And then I played it for Ahara-san. He had the right to know the real reason his son killed himself. All you did was light the fires of vengeance in Ahara's heart because you didn't want to be alone. You know, I've heard that bullying is almost instinctive. That's why people who do it never stop. I mean, think about it. Would you stop cleaning a toilet just because it'll get filthy again? Somebody's always got to get his hands dirty. And that somebody's gonna be you? If it means I can prevent another Mitsuru Kusumoto, yes, I will keep killing. These bastards who prey on the defenseless must be punished for all to see. I wish the law would do its job. Because deep down, I don't want to do any of this. I understand what you're saying, but you're taking it too far. Just stop, Kawana. If you really want to stop me, you're gonna have to kill me. And call it justice. I thought you guys were gonna start another fight. It was a bitch cleaning up the mess last time. Next time I go up against him, it won't be just a few scratches. Well, when that time comes, take it anywhere but here. Bárhol, csak itt ne. Jó. Hát igen, ez most problémás. Nyilván nem fogja beismerni a tettét. Miért tenni? Őrület. Nem tudunk vele. Ó, bocsa, messzél. Ó, tényleg, múltkor is úgy összebasztuk. Ne haragudj már. Várjál, mindjárt kitalálok. Várjál, kimegyek. Bocs. Ide miért lehet bejönni, azt még most sem nagyon vágom. Ó, bazdmeg, tele van enemével az utca, beszarok. És ide kéne visszajött csak. Csak kíváncsi vagyok, hogy... Café Brave.
megyünk vissza amúgy a Yokohamába, hanem itt jobbra most kiszaladunk. Aztán... Ó, baszki. Én akartam. Zúzunk. Ezt tényleg nehezen tudnám megmondani, Petra, de meg fogsz minket találni, ebben biztos vagyok. Ja, semmi baj, nyugodtan, inkább kérdezz, mint tudatlanul járj. A kolon aztán nem fogsz látni. De egyébként is ki lesz egy ilyen kis short videó, hogy miben vagyok, úgyhogy ne aggódj. Van egy hajó. Yagami-san. Nem baj, ez nagyon jó első kolon egyébként. Elhiszem, amikor először volt Isaac kis kolon. Huh? Yeah. Are you serious? No way. Mi? Jaj, de jól nézünk ki. This is, A motoros csávó. Hajó oldalán mókus, esküszöm megnézem. Ezzel a szarral kell menjünk. Nincsen ami jobb. Egy Harley Davidsonnak jobban örülnék. Vagy egy olyannak. yeah. The name's Karuta-san. I'm Koichiro Haruna. It's me. Huh? Úristen! Yagamichi. Yagamichi. Na, mociznom is kell, de már. Vagy csak ez csak ilyen kis izé. Ez nem lehet mocizni, mi? Fogadjunk. Ó, baszki. Ha miért a barna cseh? Yagamichi! So that's... Oh. Off the rails! Yeah. But anyway. Does that mean yeah? Yeah. I see. But anyway. Az két minigán a motorán?
You guys must be the new blood. Yes, sir! Ever heard, whoever rules the road writes the rules? It's been our mantra ever since day one. But if you really want to show dominance, inflict some fear and pain, just you get me. Seems our first rep, our leader, forgot to factor human nature into the equation. Because out there on the streets, the only language outlaws speak is violence. But I'm sure you clowns must know that. Yeah! Now that's strange. I heard... Really? Nobody told me. Oh, well, that's the thing. Hey! What the hell? I'm thinking he's an undercover agent. Interrogate. Yes, sir! Hey, wait! This is all just a myth. Yagami! Hey! Anyone know? No? Oh, it's a bad play this. Yeah! Hey, stop that shit right now! Ghost, what the fuck is wrong with you? Something about this guy stinks. Did you forget our code? You don't lay hands on civilians. But we don't know who this shady bastard is or why he's here. We can't risk him. That's not the point I'm making. You know, Ghost, for a man who wears a mask, shouldn't you be giving me the benefit of the doubt? It's true, no one here knows your identity, right? Because you're always hiding your face. So isn't it just as likely you could be working undercover? What was that? Accuse me of being shady all you want. But when you do it anonymously, it kind of weakens your argument, don't you think? You realize who you're talking to? Your ass is about to get beat! Enough! This guy's really something. Elmeki. Son! He must have a steel sack to speak up in his position. I'm almost impressed. Susan! This guy just shadowed our boss! We'll set a bad example if we just do nothing! Konosugi, how do you know which one of you is right? Between me and him? It's not for us to decide. There's a system for determining what's right, and it's quite simple. Whoever rules the road writes the rules. That's made in Heaven's sacred code, our foundation and mandate of justice. So I don't care if it's a cute idea or the Constitution. Any other rule can eat shit. Remember, our code is king. Everything else is for the peasants. You got that, Konosugi? You want to talk big? Then obey. And if you don't like it, settle your issues with a race. A race? You don't mean... Huh. A death race. You'll have to put your life on the line. What part of this has to do with me? We're gonna figure out how to deal with you our own way. If you beat Konosugi in a race, you're free. If you lose, Konosugi decides your fate. So all I have to do is win, huh? Your code really is simple. Not to mention, it's fair. Hey, Suo, if I'm a free man after I win, does that mean I can join Made in Heaven? Of course. No matter who you are, no one can complain if you win. Sure about this, man? You really might be a cop. Doesn't matter. Code must be upheld. Az esélyek elég gyengék. Na jó. Csőmancs. Yeah. És hogy nyerek? Csapott el az irányítást. Én egy chopperrel vagyok. X-ray, R2, break, L1.
Köcsög Duda. Ugye a bosszút érem utol. Füstöl a kis mocim. Győztem. Annak mivel jár Bilgáza? Oké, vegyünk motoros bódot, veszünk róla, mint szupermotort, nem annyira jó ott. Nyertünk. A kis szkúteres, bazd meg. Na, csak ide a motorodat, meghúzatozba. Én írom a szabályt, én nyertem. Not bad. It's me. The rule is absolute. Ennyi. Hey, what? If I have this right. Ez megint hosszú időt vesz majd igénybe. Nőtt az epillünk, mint az állat. Francba. Honnan szerezünk jobb mocit? Moci volt, nem volt. Biztos nem ez a motorunk az egyetlen. Remélem nem ezzel kell végigverni a bandát. Látom, csak versenyre lehet használni, és a városi közlekedése nem, ami elszomorít, úgyhogy ez majd streamen kívüli tevékenység lesz. Ez jelenti a rockot, meg a metált, meg az IRU-t. Awesome. Yeah. Megyünk a kemény banda. Jössz! Na, itt van az Ayasava. Yagami-san. By the way. Most sokára végzünk a streammel. Ó.
Gotcha. Kis Robiból itten nagy Robi lesz. Oda lép. Fekete. Csak is olyan, ami fekete lehet. Amikor családot. Persze, Petra, mindenképpen. Sőt, berakom majd a jó, rossz és a geek heti jó cselekedetei közé. Szerintem az holnap lesz, mert holnap csak rövid videót akarok, alatt nem akarok hosszú streamet. Csak valamiről beszámolni. Igen, most ugye innen kéne a Death Race-re menni, de oda most nem megyünk. A gördeszkás küldi. És most ilyen messzire kerültünk. Elég csak ajtóig lehet bejönni. Miért jelzi, hogy van itt egy étterem, mikor nem is lehet bejönni? Nekem egy ilyen motor kell, egy ilyen. Ez. Hol lehet ezt venni? Nem itt egy árusítóhely. Na jó, visszanézzünk még a sulliba. Ott nincs változás. Másnak éjszaka is fakultáció. Ki az, aki éjszaka jár öcsém iskolába? Történni úgyse fog semmi a Yokohamába, úgyhogy oda fogunk visszanélesztelni, csak hát még mindig a robotos hülyeség van. Hogy elnézem, ott táncolos a... Igazán nincs mit. Na akkor visszamegyünk a izébe. Mert ugye ez a motoros bandás van, meg a boxolós biznisz. Még a boxra talán elszaladunk, mert az ott van a Yokohama mellett. De még benézünk. Ezekkel még szét kéne verni odafele két fejet. Ne legyen neki unalmas a napja, az őt itt teletére be kéne verni két embert. Csak ne nagy darab legyen, léci. Majd tudjátok, kire gondolok, kőbontó kalapács József elég barátaira. Ó, a csicsók. Siastok. Mind csak itt.
Titák, azok titák. Ráj, cicánk nem lehet. Így sok tita van. Menjünk a boxklubba. Titák, miau. Azaz. Olyan gyönyörűt játszottam a rövidet a Fortiban miatt. What? Hey. Huh. Yagami, dumbass. A fókuszunk az maximum. Nem, második kör, második helyen rohadjon meg. Azt nem örültem neki. Már teaching skills-ben van valami, amit meg tudunk venni sok pénzért? Jó, akkor sparingunk van. Megverjük ezt a 4-est megint. Hát jó lett volna az első, csak az volt, hogy pedig még egy lézerfegyvert is szereztem. Jó. Na, én angolul beszélek, ő meg japanul. Koji Oyama. Fel van buffolva, fiú. Nem tehet semmit. Szupervédelem és mindent is kijátszunk. Esélye sincs a fiúnak. Gyerünk fiam, ez az, mutasd meg! Hústoranya, mutasd meg! Meghoz! Ennyi, fekszik, nyugszik. Esélye sincs. Fel fog kelni a paraszt. Most úgy megverem, hogy ott arról koldul. Na most! Na, ebből már nem fog felkelni. Erik gyorsan, mint vagapor az összeset. Csak még 2 kell megagyaljunk. Ezeket meggyalázzuk, társtileg, meg lelkileg. A Yuri Kodát. Visszavegyük a Kodak filmhez a csávot. Ez az. Nagyon jó vagy. Nézd az öklömbe. Nagyon jó. Ne vedd le a szemed az öklömről. Hasfej. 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 Ó, kemény tökű a fiú.
De ez legalább izgalmasabb így. Ez az, ez már kihívás. Gyere, buci! Kapta 6. Szilárd Péter, szevasz! Mikor lesz új Metal Család rész? Akkor lesz Szilárd Peti új rész, amikor kijön az orosz új epizód. Egy másodperces korábban, becsület szavamra. De ha feliratkozó vagy halangomnyomó, akkor mindig megtudod. Mert már premierbe felszoktuk tenni. Ez most rossz lesz, Juri. Ez most fájni fog. Csak szóltam. Szia, vadóc! Az igen, a kis köcsökben van Gun Craftoló. Boxolok. Balfasz, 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 nincs fejed, nincs fejed. Gyere, piszim, gyere. Gyere. Micsoda mellé luft. Mennyi van még? Még van, mert? Mert majd akarok valamit kérdezni. Mennyi van még? Hát még legalább egy 20 perc, mert... Na jó, oké. Couldn't keep up, huh? Ez már szivadósabb ellenfél volt, na még egy van a Shadow ellenfelig, a Showdownig. Ezt is megverjük. Ezen már van ilyen pöcsvédő, ez Pöcskins, szereti védeni a kukit. Még apuka akar lenni. Gyere pici, Lucira velem a buksódat. Meg se tudod ütni. Hogy olyan ember lennék, akkor szívesen szinkronizálnék benne, de mivel biztosan
De sose ezen múlott. Nekünk is tehetségünk a szinkronhoz, csak szeretjük csinálni. Gyere, buckos! Nézd meg! Megtanulta! Igen, kapja a ballot, meg a jobb boát is. Persze, Bence. Jó, hogy szólsz. Oké, Bence. Tudtam, hogy kapta. Úgy megsoroztam a fejecskéjét, és a sárcra. Gumicsontokkal? Nem tudom, de... Ah, you must be the Yagami-san everyone's been talking about. You seem like you really enjoy your sparring. And you are... I'm Chizuru Sakuma. I used to train here, but now I'm in the Australian boxing scene. Australia, huh? Yeah, I just came back for the nickname rank 12 now. You're OP. Oké, jó, nem hallgatjuk végig, értem, hogy ausztrál boxol. Ő lesz az ellenfél, fogadjunk. Akkor ő lesz a titkos ellenfél. A titkos gyilkos. Triple jab. Micsoda, mit tud a triple jab? $100,000. Special attack guarantees a knockdown. Fullon kell lenni az EX gouge-nak, és alól van hell. Oké. Persze, hogy lesz az is, hogy ne lenne. És ha megveszünk az összes skillt. Chizu, a lándzsa. Szerintem nála esélyes a low health. Te nézd azt a kis pöpke lábut. Sejtettem, hogy ő nem lesz a bockó sajt. Elfelejtett, hogy én vagyok az utcák királya, hülye gyerek! Ez az új kombó. Ezt nem tudod levédeni, busz gyerek. Jó, ez a move lesz a best.
Ez megtörje a védelmét. Jaj, ez jó. Fel fog állni. Micsoda elhajlás volt? Meggyaktuk az HP-ját még. Nézd! Most se tudja mi üti? A szellő, a szél, a légy te a szél. Nem tudja. Elhajlások. Gyilkos tekintetű mozdulatok. Beszorult a sarokba, onnan nincs kiút, ezt megmondta Vorok ki is. Gyere ki a sarokból. Nem tud kijönni a fiú, nem tudja. Tudom, Bence, de nem kell ez ellen a... Beleszálltam a fejébe, így. Ez már nem kell fel. Az ott maradt az ausztrál botjával, ahol van. Gyilkológép vagyok. That's what I'm talking about. Ennyi. 5000 SP. How could man, right? There you go again, fraught, but hey, jeez. Kis gombolt nyakas. Yagami-san! Yeah. Right. Hey. Yes. Huh? Ez még meg is ijeszti. Na, 9 perc is offoljuk a streamet szerintem mára. Na várjál, megnézzük a boss-t, hogy vele mi a változás. Ezért most már csak 2-t kell megverni, de most nem nyílt meg az új. És akkor jön a showdown. Teaching skills. Submarine straight. Ez egy ilyen alsó gyomros, ezt is megvesszük. Jaja. Már csak 1, 2, 3, 4, 5 skill van, amit meg kell vegyünk, és boxbajnokok vagyunk. De egyre itt nem változik a dolog, úgyhogy megyünk az utcára. Igen, ha hiszitek, hanem azért csinálom ezt a questet, mert mindjárt megyek telefonra, oké, Bence, azért csinálom ezt a questet, mert elvileg van egy 4. skill, a daru, a kígyó, meg a tigris mellett, ami nagyon-nagyon jó, és ez a boxhoz kapcsolódik, ezt kell nélkül, ezért kell megcsinálni, és állítólag nagyon hasznos a final boss előtt, azt olvastam. Ó, na még oda az italozós helyre el tudunk menni, aztán vissza a Yokohamába, de tényleg valami villám gyorsan. Figyelj, egy game-nek az a lényege, hogyha tényleg olyan szinten akarod Monchi játszani, te mint gamer, te is tudod, hogy pont arra van szükség, hogy
áthidald a nehézségeket, amiket csak úgy tudsz megtenni, hogyha kellőképpen felkészülsz a Final Bossra. Na most szerintem csak akkor lehetsz kész egy Final Bossra, hogyha jó napot kívánok, Kedik, jó, akkor milyen leülök itt az új ember beszélgetni. De milyen van? Vittem viszkit, nagyon jó. Iszunk egy is viszkit, így érzem. It's pretty tasty, thanks. Rögtön 6-os szint. Milyen viszki volt ez te? No. Hey. Yes. Yes. Nem, ez izé volt, viszki volt. Most itt végben ezeket a részeket azért nem erőltetem rátok, mert ez annyira csak a felesleges melléduma. Elmondják, hogy elverte őket, az edző is egy paraszt, de hogy van normális szíve. Hey. I see. But that bums me out. Hey. I see. Az persze van, és még azt hiányzik nekem. Egy ilyen ausztrál szerető. Adta az öspét. Hát csokolom, köszönöm szépen az italt. Az a baj, most a deszkálás nem igazán fog menni, mert be vagyunk basszva. De vigyál ki hozzá azok, ígérem. Szépen visszagorulunk a irodába. Valahol arra van, azt hiszem. Uraim, nem tudják megmondani, merre van az iroda. Nem tudják. Ez rendkívül szar információcsere volt. Maga rám lőtt, maga paraszt. Jöjjön csak ide egy pofont tatér. Itt a nézőges karatemester, csak mancsnak, csak most. Na, kelj fel! Gyere már ide! Gyere! Figyelj, ilyet tudsz? Nem hiszem, hogy tudod. Én ezt végtelenségig tudom csinálni, ezeket a pörgőrugásokat. Így. Na. Akkor most, hogy nem lőtt meg a paraszt haverotok és kicsit lágva a ruhám. Ti elmentek a sunyi picsába. Téged meghagylak desszertek. Na. Ezt agyonvertük. Na. Ami pedig lent téged illet. Te büdös köcsög. Kelj fel! Kihozanodtunk, már is jobban megy a deszkázás. Szinte elcikcakkozok minden autó között. Át rajtuk, minden, amit akarsz. Figyelj! Át a... Látta valaki a rendszámát annak a büdös bömbinek, ami elütött? Backstreet Boys. Na jó, fiúk. Kezdjük el! Triple the action!
Nézd a kis szamurájkarmos fiú. Hát őt szívem szerint úgy nem bántanám. Elhiszi magáról, hogy ő egy ninja fiú. Olyan mozdulatok vannak, megszédülsz. Ezt a ninja fiút meghagyjuk a végére. Nézd meg! Megkaszablankázott. Na, most, hogy őt megvágtuk. Na, akkor téged először is lefegyvertelenítettünk. Csak így. Sebestyén Völgyi. Ennek rendkívüli mód örülök. De jelenleg nincs olyan projekt, amiben most per pillanat hangot keresünk. Bár lehet, hogy van. Majd keres fel, légy szíves, a Geek Life Hungary Facebook oldalán, jó? Na, látjátok, néhány verekedés alatt pont 2 órás stream időre visszaértünk a Yokohama 99-be. Oh yeah! Jó, itt nincs semmi. 2 órakor akarok feküdni. Jaj, és itt van a kutyus. Itt a kutyusz! Hát szevasz. Rest on the couch. HP visszatölt? EX visszatölt. Kis gudja. Itt van kutya, macska, minden. Ez egy olyan játék, megőrülsz. Isaac linkelj már neki egy helyet, ahol fel tudja emkelni a kapcsolatot, vagy az e-mail címemet, jó? Ó, csörög a kontrolleren, váltok, felveszem. Hello, Yagami? It's Shirosaki. Shirosaki, hello! Hogy vagy, mesélj? Yeah. Igen? Is this about Ahara's trial? Yes, regarding the appeal. The prosecution says they want to consult with us. Off the record. Off the record? What do you mean? They wanted to discuss with the judge beforehand whether or not Ahara's murder footage is admissible evidence. The video has gone viral, of course, and nobody's really sure how to handle it. Is the prosecution really going to hold the line on it being a deepfake? That's quite possible. Which is why we're meeting today in the courthouse. Isaac, itt vagy? I'm sorry for the short notice, but segítem. Of course, I'll be there. Hősöm, valami. No need to rush. There's still plenty of time. Just be sure you're there, please. Igen, most menjünk Ehara tárgyalására. A main story szerint. Megközelítjük ezt az opciót. De feltételezem, ez most azért mondta kisasszony, hogy don't be rush, mert ha most elmegyünk a tárgyalásra, szerintem az már itt a végjátékot eredményezi, úgyhogy igen, egyébként Face-en rákeresni meg egyszerűbb. Szóval, hogy gyakorlatilag szerintem a Courthouse és Ehara Trial-re lesz az utolsó szögstök a zsákban. Tokyo District Courthouse, tehát ez lesz a következő, de nem ma, hanem innen fogjuk folytatni a játékot. Én most nyomok egy tiszteletteljes mentést. Honorable, aha. Még nem tudom mennyi, valaki meg tudja mondani, hogy hány chapteres a Lost Judgement, csak kíváncsiságból. A múltkor itt ilyen 30 óra körül fejezte be. Oké, Sebestyén, köszönöm szépen az írtást, majd rá fogok nézni. Illetve Petrának is megnézem majd a videát. Hát, Petra egy hanggal meg lehet győzni engem, hogyha valakinek hallom a hangját, mivel csak írásodat látom, ezért nem tudom milyen a hangod, ezért nem tudok hozzád karaktert kitalálni. De például Isaacnek is találtam karaktert, amit sajnos betegség miatt még mindig nem tud, de meg fogja tudni időben, amint eljön a pillanata. Na jó van, kedves mindenki, köszönöm szépen! Még gyorsan ránézzünk a skillekre, 55 000 agytötyágot fog visszaállni skillpontunk, vagy rögtön állok. Oké.
Ezt megvesszük. Annyi skillünk van, megzavarodsz, megbolondulsz helyszínen. Igen, persze most én sem értettem ezt a kiírást, nem csak mancs tapogatózik sötétben. Please! Ezt majd fejtsd ki. Na Sebestyén völgyi, ezt a kérdést nem vártam volna tőled, de őszinte leszek veled, ezt már a streamben elmondtam. Meg annyiszor elmondtam, hogy kérlek kövesd ezt az információt most, és csak a te kedvedére elmondom még egyszer. Metal család, jaj, Isaac, köszönöm szépen, akkor lesz, ha jön a folytatás. Amikor ki lesz az eredeti, és lefordítjuk körülbelül egy hét alatt, és kiosztjuk a hangokat, és felvesszük, hogy utána rászámolva egy 2 hétbe szokott kerülni. Igazából ennyi. Ezt a skillt végül is kimaxolhatjuk, mert ez a világ legolcsóbb skillje. Ez a fotómaster itt is sokat nem számít. Itt már csak a drága skillek vannak. Target lag, ez még jöhet. Csak az olcsó skillekre költünk egy kis pénzt. Jó van. Na. Semmi baj, Sebestyén, abszolút semmi baj, semmi. Én nem haragszom érte, csak szoktam mondani, hogy ha nézed a streameket, meg bármilyen videókat nézel, és ezt felteszed, nincs belőle probléma. Csak előtted már kérdezték, nem tudtam, hogy mióta vagy itt. Mert sokan egy dolgot elfelejtenek ebben a streamben. Igen, Bence, de nem volt ez semmi baj, tehát meg lehet kérdezni, én örülök, ha kérdeztek, csak hogy sokszor nem köszönnek a streambe, azt látom, hogy kb. Hányan vagytok, és ha nem tudom, hogy kik vannak itt, akkor nem nagyon tudom, hogy vajon hallhatha már ezt az információt. Vagy a chat pörgésétől függ. Na de mindegy, nem hógyafaszálom tovább a mondatokat. Köszönöm szépen, hogy ma itt voltatok. Holnap jó, a rossz és a geeket tervezem, úgyhogy azt legyetek majd szívesek jönni, hogy informálódjatok a dolgokról. Ott is lesznek bejelentések. Dobsz fel témát, oké, rendben, mindenképpen, Bence. Úgyhogy legyetek jók, legyetek geekek, és legyetek büszkék arra, hogy itt vagytok ti is. Szervusztok, és kellemes estét. Bye bye!